is volt a gurulás. Veszünk egy valami érdekeset. Igen, azt akkor hozunk. Hát veszi a motivációt forduláshoz. Igen, és akkor... Ő először elkezd vele játszani, aztán mégis kikerül a kezéből, és az a lényeg, hogy most, hogyha ő ebbe az irányba jön, akkor másik kézzel keresztezzen. És ha kell segíteni, akkor ön a lábánál segít. Keresztezi a lábát. Jó, de nem a kezét. Akkor most még próbálja meg egy csajt? Nem, most keresztezzen a lábbal már. És a kezéhez érintgesse hozzá ezt a motivációs eszközt. Ehhez? Vagy? Igen, hogy akarja megfogni, és jöjjön tovább. Ez az. Nagyon ügyesen csinálja, mert a lábát nem nyomja le, tehát nem átperdíti a kislányát. És ennek a folyamata teljesen jó, ha ez ilyen lassú, mert nem engedi vissza hátára, végül csak meg fog fordulni. Ha mégse, akkor fejnél lehet egy kicsit bele segíteni, hogy visszamenjen nem hátára. elég izgalmas így, ahogy anya csinálja, várjál. Ettől most megijedtél? Amikor így behomorítanak a babák, akkor ne segítsünk. Mert akkor pont egy ellentét. Most nagyon jó, most nem homorított. Ügyes vagy. Vannak babák, akik behomorítanak, és ilyenkor pont rosszat teszünk, ha hozzányúlunk. Akkor inkább kezdjük előről. Hátrafordulás, ez hogy történik? Elméletben tudom, de gyakorlatban sose sikerült megcsinálni. Keresztbe teszem a karját előtte, hogyha éppen így. Jól csinálta. Kicsit lenyomom a fejét. Most már behúzta a karját ez a Bibi. Igen, akkor... Nyújtott karral előre. Így. Még előrébb, keresztbe. Most át a feje rajta. Szeliden. Jó, megint nem penderült át a baba ettől, ez a lényeg. És most, hogyha ő emeli a fejét, és mondjuk ez én irányomba néz, akkor át fog fordulni hátára. Hogy? Kis fejét átsimogatom. Figyelj, mert ilyenkor lenyomásnál néha átpendelülnek a babák, hogy ne pendelüljön át, és most jöhet az, amire ő nagyon oda fog figyelni, és mivel fordul a fejével, átfordul a baba. És akkor innen, hogyha folyamatot tanítok, akkor megint keresztezek. Tehát ez most a lepedő, ez nagyon érdekes lett. És keresztezésnél letesszük, hátra kell neki, nem engedem vissza a hátára. Látja, a kezét most hátravitt, ez így nem jó. Visszük előre a kezét. Így hozza, de ügyes, de okos, ez a legkisebb ugrifüles, és nem segítek a lábánál, hogy eszem azért van, hogy nem én penderítem át. Most megint keresztbe, mert ez a játék már elcsúszott. Keresztbe, oda a fej. Átpendelő nekem, most gyere, hogy ide nézel, kis buksita. Na pont most nálunk játék. Kis buksita, tedd le. Azért tesszük le a fejét, mert vannak gyerekek, akik akkorát koppanak, hogy utána 2 hónapig nem csinálnak semmit, igaz? Ügyes voltál. Jó, köszönöm. Ezt